Szeretettel köszöntöm a kedves tévénézőket. Oda jött Jézushoz néhány ember, és azokról a galileakról hozott hírt, akiknek vérét Pilátus az áldozat vérével vegyítette. Erre Jézus megjegyezte. Azt hiszitek, hogy ezek a galileaiak bűnösebbek voltak, mint a többi galileai, mivel így jártak? Mondom nektek, nem. De ha nem tartotok bűnbánatot, épp úgy elvesztek ti is mindnyájan. Vagy azt gondoljátok, hogy a 18 ember, akire rádölt Siloámban a torony és megölte őket, bűnösebbek voltak a Jeruzsálemben élő többi embernél? Mondom nektek, nem. De ha nem tartotok bűnbánatot, épp úgy elvesztek ti is mindnyájan. Aztán egy példabeszédet mondott. Egy embernek fügefa volt a szőlőjében. Kiment, gyümölcsöt keresett rajta, de nem talált. Erre így szólt Vincellieréhez. Ide járok 3 év óta, hogy gyümölcsöt keressek ezen a fügefán, de nem találok. Vágd ki. Miért foglalja itt a helyet? De az így válaszolt. Uram, hagyd meg még az idén. Körülásom és megtrágyázom. Hát, ha terem majd jövőre. Ha mégsem, akkor kivághatod. Ebből az evangélium részből, kedves testvérek, meg kell tanuljuk, hogy Jézus megjelenése és az ő általa hozott kegyelem az igazi természet feletti ajándék. De ki vagyunk téve a természet és az emberek ártalmának is. A hitnek és az Isten iránt való bizalomnak ebben a keretében meg kell lássuk azt a kibontakoztatást, amelyet előkészített a számunkra az Isten. A földi baj, betegség vagy csapás nem bűnös voltunk bizonyítéka. Ugyanígy valakinek a zavartalan élete sem az ő szent életének a bizonyítéka. Az ítélet, a végső jutalom vagy büntetés kiosztása fenn van tartva a túlvilágra. Itt a földön az a feladatunk, hogy megtegyük a kötelességünket, és legyünk mindig készek a számadásra. Amen.